Képzeljék el, hogy önök bútorkészítők, és terveztek egy széktermékcsaládot, amely közül az egyik nagyon népszerűnek bizonyult a vásárlók körében. Egy napon megkeresi önöket egy bútorgyártó cég, és azt állítja, hogy önök másolják a cég javára már bejegyzett formatervezési mintát, és arra kéri önöket, hogy hagyjanak fel ezzel. Emiatt utána járnak az ügynek, és felfedezik, hogy amikor a bútorgyártó cég bejelentette a formatervezési mintáját, az önök széke már évek óta nagy sikerrel jelen volt a piacon. Mi a teendő? Ha be tudják bizonyítani, hogy formatervezési mintájuk már nyilvánosságra jutott, mielőtt a másik mintát bejelentették volna, akkor önök vagy képviselőjük kérheti a bejegyzett oltalom megsemmisítését. Ez azt jelenti, hogy a cég mintája annak bejelentésekor nem volt új, vagy nem rendelkezett egyéni jelleggel, így megsemmisítésre kerülhet. A megsemmisítési eljárás során mintaoltalmi jogban jártas ügyvéd vagy szabadalmi ügyvivő is képviselheti önöket. Amikor egy bejegyzett formatervezési mintaoltalom megsemmisítését kérik, jelölniük a megsemmisítés alapjául szolgáló okokat. Az önök esetében, ha be tudják bizonyítani, hogy azonos megjelenésű székük már korábban nyilvánosságra jutott, mint versenytársuk bejegyzett mintája, akkor az ő oltalma megsemmisíthető az újdonság hiányára hivatkozva. Egy másik alapja lehet a formatervezési mintaoltalom megsemmisítésének az egyéni jelleg hiánya. Ez azt jelenti, hogy az oltalmazott minta korábbi mintákhoz képest nem tesz eltérő összbenyomást a tájékozott felhasználóra. A tájékozott felhasználó olyan személy, aki jól ismeri, használja a piacon lévő hasonló termékeket, de nem feltétlenül szakértője azoknak. Ne feledjék, hogy más alapja is lehet a formatervezési mintaoltalom megsemmisítésének. Ezekkel kapcsolatban érdemes lehet jogi szakértő segítségét kérniük. A megsemmisítési kérelmet önök, vagy az önök képviselője a Szellemi Tulajdon Nemzeti Hivatala felé nyújthatja be. A kérelemben a megsemmisítés alapjául szolgáló okok megjelölése mellett csatolni kell az okirati bizonyítékokat, valamint gondoskodniuk kell a vonatkozó díj megfizetéséről is. A hivatal ezután értesíti és nyilatkozattételre hívja fel az oltalmazott mintajogosultját. Ezáltal mind a kérelmező, mind a jogosult lehetőséget kap, hogy ismertesse érveit és az azokat alátámasztó bizonyítékokat. Az írásbeli előkészítés után a hivatal szóbeli tárgyalás során határoz a mintaoltalom esetleges megsemmisítéséről vagy a kérelem elutasításáról. Ha önök nem elégedettek a döntéssel, megváltoztatási kérelmet nyújthatnak be. Kérem, tartsák szem előtt, hogy a hivatal döntését kizárólag a korábban benyújtott dokumentumok és a releváns tények mérlegelésével hozza meg. Ha önök sikeresen bebizonyítják, hogy a minta nem új, vagy nem bír egyéni jelleggel, akkor a hivatal a megsemmisítési kérelemnek helyt ad, és megsemmisíti a vitatott mintaoltalmát. Az is előfordulhat, hogy a hivatal részben, tehát a minta bizonyos jellemzőinek, részleteinek tekintetében ítéli megalapozottnak a kérelmet, és az oltalom korlátozott formában továbbra is fennmarad. És mi történik akkor, ha a kérelmet a hivatal elutasítja? Amennyiben a megsemmisítési kérelmet a hivatal elutasítja, a bejegyzett oltalom továbbra is fennmarad, változatlan formában. További információért kérem, forduljanak jogi szakértőhöz, vagy látogassanak el a hivatal honlapjára.